where I was literally taken onto the mountain of the Lord. Egyszer megtörtént velem, amikor is szó szerint el voltam vitetve az Úrnak a hegyére. I mean, this was so real. I was caught up. I went right out of my apartment. I can't explain it to you. Annyira igazi volt, föllettem kapva a szobámból. But I'm on a mountain, and it's a dark mountain. És ott voltam a hegyem, ami egy sötét hegy volt. In fact, it's not even glorious. Ami még csak dicsőséges sem volt. It's kind of like dark clouds, thunder, lightning. Olyan sötét felhők, mennydörgések, villámlások. Kind of like Moses when God came down on Mount Sinai. Mikor Mózeshez Isten lejött a Sínai hegyre. Canopies of darkness, thunder, burning smoke. És sötét felhők, mennydörgés, égő füst, lightning. Villámlások. In fact, it was so real. Listen to this. És ez az egész annyira valóságos volt, hogy ezt hallgass meg. My hair was blowing in the vision. That's how real it was. A hajam ténylegesen lobogott a szélben ebben a látomásban. I was clinging onto the side of the rock. Kapaszkodtam a szikla széléhez. I was rock climbing. Ahogy másztam felfele a sziklán. And the encounter was so real. I could feel the pressure in my arms as I was rock climbing. Annyira valóságos volt, hogy éreztem a nyomást a kezemen, ahogy másztam a sziklán. Hair was blowing. A hajam lobogott a szélben. You know, it was like rain blowing into the side of the cliff. És eső verte a szikla szélét. And I mean, I was actually afraid if I fell off the mountain, I was going to fall to the ground. És valóságosan féltem, hogy leesek a szikláról. I looked down, I could see all the way down to the bottom. És ahogy lenéztem, leláttam egészen a mélység aljáig. And all I could see at the bottom of the mountain was one little stream that went out further than my eyes could see. És amit láttam ott lent, az egy vékony patakocska volt. The river of the Lord. Az Úr folyója. One little stream that went out further than my eyes could see. Egy vékony patak, amely addig folyt, amíg csak a szem ellát. And then I look up, I finally get up to the top, and Jesus is there as the King of Glory. És feltekintettem, ahogy felértem a hegytetőre, és Jézus volt ott, a dicsőség királya. And he was actually bent down on one knee like this. És le volt térdelve, fél térdre. And I came up over the face of the rock, and I looked up at the top of the mountain. És felértem a szikla tetejére, és végig néztem ott a hegytetőn. And the Lord was meeting. There were several other warriors all crouching down, listening to these. Ahol is az Úr találkozót tartott számos más harcosokkal, akik szintén le voltak guggolva. War plans or secret strategies, whatever the Lord was giving to them. Hallgattak az Úrra, a háborús tervekre, stratégiákra, titkokra, bármit, amit az Úr mondott nekik. And I was aware that Jesus was there. Teljesen tudatában voltam annak, hogy Jézus van ott, és ezt hallgass meg. His one leg was as wide as my entire body. Egy lába olyan vastag volt, mint az én egész testem. Just his thigh, his one leg was as wide as my entire body. Csupán a combja olyan vastag volt, mint az én egész testem. He was bent on one knee and he still towered 5 feet above me. Le volt térdelve fél térdre, és még így is fölém tornyosult 5 láb magason. I was standing on my feet now, and he still towered 5 feet above me, even though he was down, crouched down on one knee. Én álltam a lábaimon, de ő még így is felém tornyosult 1,5 méterrel, úgyhogy le volt térdelve. His chest stuck out literally twice, maybe 3 times as wide as my entire body. A mellizma kiállt 2 vagy 3-szor akkorára. His chest just rippled out. A mellizma csak úgy kiugrott. And it was so real. Annyira valóságos volt. He had a breastplate, a golden breastplate. Volt rajta egy arany mellbért. And there was an eagle, and I think there was a lion's face right into the breastplate. Amin egy sas volt, és ha jól emlékszem, egy oroszlán feje. There was an eagle and a lion right in this golden and silver, gold and silver. Tehát egy sas és egy oroszlán, ezüst és arany berakásokkal. There was this breastplate. Így nézett ki az ő mellbértje. In fact, he was so muscular, the breastplate actually took on the very form of his muscles. Valójában olyan izmos volt, hogy a mellbért felvette az izomzatának az alakját. So it was like his muscles ripped through the breastplate and it formed around his muscles. Tehát az izomzata úgy átütött a mellbérten, mert a mellbért olyan anyagból volt, hogy fölvette a testének a formáját. The whole like 8-pack. Tehát a 8 csomagos hasizma. The packs, it formed the breastplate formed around the muscles. It was like chiseled. Tehát ilyen kidolgozott, vésett izomzata volt, mint a testépítőknek. And his biceps had to have been like bigger than my head. A
bicepsze nagyobb volt, mint a feje. I mean, this was real. Teljesen valóságos volt. His face, you know his face was? Tudod, milyen volt az arca? Have you ever seen like Mount Rushmore and you see all the faces of the president and they stand, you know? Ha láttad valaha a sziklába vésett elnököknek az arcát, They chisel the face of the president right into the rock. ami be van vésve a hegybe, That's what his face looked like. na, valahogy így nézett ki az arca. But it was alive, it was flesh, but it looked like stone. Tehát élő hús, vér volt, de mégis mint a kő. And I remember he had this big white beard. És emlékszem arra a nagy fehér szakálra is, And I thought if I touched the beard, I thought it was going to be a stone type beard. és gondoltam, hogy ha megérinteném, akkor úgy érezném, mint ha kő lenne. And I mean, he had white hair. He kind of looked old in age. His hair was white, like white. És fehér haja volt, mint egy idős tekintélyes személynek, úgy értem, hogy fehér-fehér, Long, twice as long as mine, but white. és hosszú haja volt, kétszer olyan hosszú, mint az enyém, And he had this big white beard és nagy fehér szakála volt, and these blue eyes, blue and red. és kék szemei voltak, Blue and red, not just red like fire, there was blue in it. kék és vörös, nem csak vörös, hanem olyan tűz, mint amiben kék is van. I was thinking revelation and judgment, I don't know. Egyből a jelenések könyvére gondoltam, meg ítéletre, meg mit tudom én, And I said, wow, this is the King of Glory. és akkor azt mondtam, hogy ez a dicsőség Ura. I described it to you now, but that encounter was 7.5 years ago. Most le tudom írni nektek, de ez a találkozás 7,5 évvel ezelőtt volt. I wasn't even in ministry. Még szolgálatban sem voltam akkor, 2 months later, I was in full-time ministry. de 2 hónappal később teljes idejű szolgálatba léptem. And that's one of the encounters I had in that 3-month season that God visited me. Ez egyike volt azoknak a találkozásoknak, amelyek akkor történtek velem, amikor is Isten meglátogatott egy 3 hónapos időszak alatt. I mean, I saw the King of Glory. Tehát én így láttam a dicsőség Urát.